születés óta eltelt ugyan némi idő, de most jutottam odáig, hogy megint tudok a sárkánnyal foglalkozni valamennyit, és szeretnék néhány finomítást, utólagos változtatást eszközölni rajta. A legfontosabb dolog, amit meg szeretnék még csinálni, az az, hogy a rudaknak, csöveknek azokat a végeit, ahol toldások vannak, azokat meg akarom erősíteni egy kis üvegszálas ragasztószalaggal. Ez egy üvegszál szövetet tartalmazó csomagolószalag, és a csöveknek, a rudaknak azokat a végeit, ahol egy toldó kerül bedugásra a csőbe, azokat szeretném ezzel egy kicsit körbe tekerni, hogy jobban védve legyenek az ellen, hogyha a toldó az egy kicsit ide-oda mozog és belülről feszíti a csövet, akkor ne tudja szétfeszíteni, szétrepeszteni. Az alsó terpesztőnek a beépített toldót nem tartalmazó végén ezt a legegyszerűbb megcsinálni, és talán a legfontosabb, legszükségesebb is. Tehát itt körbe tekerem egy darabka ilyen szalaggal, jó szorosan ráillesztve, és egy kicsit átfedve, nem egészen kétszer megy körbe rajta, így biztos, hogy önmagához jó erősen ragadni fog már a szalag, és nem csak rátapad kívülről a csőre, és védi ezt a bejáratot valamennyire. Ennek a műveletnek a párját megcsinálom a alsó terpesztő másik darabján is. Ebbe ugyan bele van ragasztva belülről a toldóelem, tehát lötyögni biztos, hogy nem fog benne, de már csak a szimmetria kedvéért is jobb lesz, hogyha itt is egy darab ragasztószalag föl van tekerve a rót külsejére. A belépő éli melegítőknél is szeretném ezt megcsinálni, legalábbis az alsó rút darabon, de szerintem a felsőn is. És a szárnycsúcson a belépőél alsó végén szintúgy. És még szeretném a belépőélek felső elemének is az alsó végén ezt megcsinálni. Ez a legjobb lesz, ha legjobban ezt azt gondoltam, hogy nehezebb lesz levarázsolni ezeket a jóstoppereket innen, de elég könnyen lejött, és egyébként is szerintem nem fog ártani, hogy egy kicsit majd ezt újra nézem. Úgy tapasztaltam az első repülés közben, hogy egy kicsit túl lazán jár, kicsit túl lazán van fölfeszítve a szárny, tehát egy kicsit erősebbre akarom csinálni, rövidebbre akarom csinálni a szárny végén a fölfeszítést, és lehetséges, hogy még valamennyit eligazodott az alagútban is a belépőél, tehát jobb lesz, hogyha egy újabb, feszesebb összerakás után pattintom majd vissza a jóstoppereket a helyükre. Jó, és akkor így a jóstopper levétel után már azért eléggé ki tudom venni, úgy látom, ezt a felső szárnymerevítőt ahhoz, hogy arra is rá tekerjek az alsó végén egy darab ragasztószalagot. Nem igazán. Akkor kénytelen leszek még följebb húztatni a felső terpesztőcsatlakozót, és akkor még egy kicsit lejjebb tudom tolni a rudat.
vinni. Ez most akkor mehet vissza a helyére, és a kötőjelen is mehet vissza lejjebb a helyére. És most pedig lássuk a szárny végeket. Azt most akkor lejjebb hoztam egy kicsit, és megnézem, hogy így milyen a bepattintása. Jó, így már határozottan több erőfeszítést igényel, de még teljesen kivitelezhető. És szerintem mostanra így lesz jó. És a másik oldalon is megnézem így szemre, és ennyit vagy majdnem ennyit itt is vissza kéne venni ennek a hosszából. Jó. Azt szeretném még megnézni a teljesen összerakott sárgányon, hogy hogyan lenne jó véglegesíteni a szegélyzsinór kifeszítő alkalmatosságot. Az volt a tapasztalásom, hogy így, hogyha ide az alsó gumicsomóra akasztom ezt a gerinc végen kijövő szegélyzsinórt, akkor ez még nagyon-nagyon lazára hagyja az egész szegélyt, teljes biztonsággal, teljes nyugalommal hagyja a sárkányt brummogni repülés közben. Ez engem nem zavar, és műrepüléshez egyébként is jó, hogyha tud a sárkány egy kicsit belobogni erősebb szélben és fékeződni. De azt hiszem, hogy itt nagyon sok játéka van még ennek, tehát lehet, hogy idővel majd jó lenne még rövidebbre venni ezt le. Minden esetre egyelőre további repülési próbák, így én most csak annyit csinálok, hogy ezt a ronda végű gumizsinort itt szebbre levágom. Megpróbálom öngyújtóval is eldolgozni a végét, vigyázva a vitorlára. Jó, és akkor hadd lássam még egyszer a jó-jó-perek helyét, ahol most jó helyen vannak, oda visszapattintom. Így, és ennyi volt a tuningolás mára. A sárkány azóta is jól szuperál. Egy korábbi epizódban már említettem, hogy a szárnyvégeken a feszítő zsinórokat nemrégiben lecseréltem egy egyszeresen vett erősebb kantárzsinórra. Szintén lecseréltem a jólóstoppereket, az eredeti hákuk helyett kábelátvezető gyűrűket raktam föl, ahogy a profik szokták csinálni. Az alsó terpesztők pedig a stand-off tartók mindig hajlamosak voltak elcsúszkálni a rúd vékonyodásának az irányába, úgyhogy ott stopper gyanánt egy kis üvegszálas ragasztószalagot tekertem még föl, hogy ezt az elcsúszást megakadályozza. A sárkányépítő vírus persze megfertőzött, ahogy a fórumosok előre megjósolták. Úgyhogy az itt dokumentált sárkány folytatásaképpen készítettem egy másodikat, ugyanennek a tervnek az enyhe szélrel való ultralight változata szerint. Később pedig nekiálltam egy harmadiknak, ami szintén Bildergaard terve alapján, de egy másik modell, a Return alapján készült, azonban ezt a tervet már megpiszkáltam egy kicsit, részben fórumos ötletek, részben pedig saját ötletek alapján, és olyanra készítettem el, hogy extra kompaktra össze lehessen hajtogatni, és utazósárkány legyen belőle. Ez kapott egy kemény műanyag csőből készült tokot, ami, ha nem is könnyen, de belefér egy kézipodgyász méretű gurulós táskába. El is kirándult már velem néhány országba, bár munkaügyben utazva bizony megfordult pár olyan helyen is, ahol sajnos elő sem bújt a csőből.
Sárkányokkal immár kellőképpen föl vagyok szerelve, most már csak az van hátra, hogy a pilóta tudásomat fölfejlesszem. Ez nem megy könnyen, de azért lassacskán haladok vele. Ezzel a Szelekótya vlog sorozat is véget ért. Újabb sárkányos videót pillanatnyilag nem tervezek, úgyhogy sok sikert kívánok mindenkinek, aki saját építésre adta a fejét. Aki pedig sárkányozik, annak legyen jó szele, és ne süssön a szemébe a nap. Ja, és persze lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.